Sziasztok, Gyula vagyok. Megmutatnám, hogy a hóláncot hogy kell felszerelni egyszerűen és gyorsan. Így van a hólánc, itt szétakasszuk. Ezt a sárga jel azért van itt, hogy ezt dugjuk itt a kerék alatt át. Átfűzzük a másik oldalra. Így meghúzzuk. Átért. Ide fölhúzzuk. Itt összeakasszuk a bovdent. Ezt összeakasztottuk, ezt hátratoljuk. Itt ezt láncszembe beakasszuk. Ennyi az egész. Megigazítjuk. Fogjuk ezt a másik sárgát. Még van a gumi, a feszítő. Ide berakjuk alulra a feszítőbe. Ezt megnyomjuk egyszerűen. Úgy elengedjük, és ez így, hogy húzunk, úgy feszül. Beakasszuk ebbe a pirosba, és utána csak annyit csinálunk, hogy ide beakasszuk oldalra, és föl van rakva a lánc. Ennyi az egész. Levétel ugyanez, tehát az a lényege neki, ahol össze van akasztva, így kell megállni, hogy ez fölül legyen, vagy itt oldalt, alul van, akkor nem tudjuk. Ugyanúgy kiakasszuk a gumit, itt kiakasszuk lent, itt ki, ebből kiakasztjuk, fogjuk az egészet, előre húzzuk, kiakasszuk, berakjuk, előrébb állunk, kiszedjük alulra, és már kész is a láncfelrakás. Köszi, hogy megnéztétek a videót. Hello!